Na, közben itt letesztelem azt, hogy mennyire is működik a stream. Majd tudom menet közben nézni a chatet is. Úgy látom, hogy megy. Na, közben itt letesztelem azt, hogy mennyire is működik a stream. Majd tudom menet közben nézni a chatet is. Úgy látom, hogy megy. Na, közben itt letesztelem azt, hogy mennyire jó hang az van. Úgy látom, hogy megy. Jó, és csak mint a nálam, hogy ez van a dolog. Chatet is. Úgy látom, hogy megy. Na, közben itt letesztelem azt, hogy mennyire jó hang az van. Úgy látom, hogy megy. Jó, és csak mint a nálam, hogy ez van a dolog. Chatet is. Úgy látom, hogy megy. Na, közben itt letesztelem azt, hogy mennyire jó hang az van. Jó, és csak mint a nálam, hogy ez van a dolog. Chatet is. Na. Jó, és csak mint a nálam, hogy ez van a dolog. Na, kezdjünk egy játékot. Mondjuk egy történetet. Na, ez az a anyádon nehéz. Ez a Gunslinger, a Juarez Gunslinger, amit nemrég meg lehetett vásárolni. Egy játékot. Mondjuk egy történetet. Na, ez az a anyádon nehéz. Ez a Gunslinger, a Juarez Gunslinger, amit nemrég meg lehetett vásárolni. Egy játékot. Mondjuk egy történetet. Na, csak levettem a hangot, mert ez egy katasztrófa volt. Szóval ez volt a Humble Bundle csomagban benne. Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. Ah, what are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawmen who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. Még soha nem játszottam ezzel a játékkal, és benne volt a pakban, mondom, tegyünk egy próbát. Aztán, ha még az időnk engedi, szerintem egy-két Assassin's Creed-et is ki fogunk próbálni, mert még tudom, hogy látunk, jó? Tegnap kipróbáltam ugye az Unraveled, ezt a kis aranyos platform játékot. Szerintem kurva jó. Úgyhogy ajánlom figyelmetekbe. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. Na most merre kell menni? Most nálam szar a stream, vagy tényleg szar? Mint akadozna.
Hát ez brutálisan szarbadik a stream. Akárhol is nézem. Mindjárt kipróbálok valamit. Na, akkor csak visszaveszem. Érdekes módon a menü az nem. Lehet, hogy a játék felbontása van baj. Ugye 720-ban engedi csak a streamelést. Néha kénytelen vagyok. Most valamiért az Nvidia Shadow Player-t azt nem tudom így egyenlőleg használni streameléshez. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. Na nézzük. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. De miért marad 1920-ban? Na most beraktam 720p-be. Mindjárt kiderül. Jézusom, hogy néz ki, azért kicsit elnyitottak a webkamerát. Úristen. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. Ja, az volt a baja. Mi, hogy ilyen Full HD-ba akartam tolni a játékot. És ez nem tetszett neki. Viszont így meg hány ingerre, hogy kinéz a játék. Engedem, hogy tekkel még egy dolgot beállítok. Ez a legrosszabb egyébként, amikor az embernek új hardware vagy egyéb dolga van. Ugye én vettem egy ilyen gamer laptopot, ami kurva jó, tehát nincs is vele gond.
It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha? No, Steve. The other kind of funny. Na, így már alakuljunk, így jobban látjátok a csúnya ronda fejemet. Na, a vége már csak sikerül. Térj vissza a búvó helyre. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. I had no choice. What the hell? Shoot that sumbitch! Wow! Lehet TP-ket is szerezni. Kicsit ilyen... hogy hívják ezt a grafikát? Ez a soft shell. I heard the shots and I knew I had to move fast. Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead. Nem lehet lootolni? Na mindegy, már jöttünk arra. Most már tudunk futni. I decided to help Billy and the boys out a bit. Nyomoljak egy kút. So that's just what I did. Anyás. No. As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. Fejet lőttem. Ez ki volt? Nem látom. De idegesítő ez a kutyaugatás. Nem lehet megkerülni ezt a szart. Elkéstem, hogy mi?
Gyerünk. Ez szép volt. I knew that going through that front door meant putting my butt in a shooting gallery, so I decided to get sneaky. You ain't going nowhere! What? Can't hear you! I'll put you down! És akkor most hol kell bemenni? I'll do you myself! Watch out! It's one of them! God damn it, he's right behind us! Where the hell's Garrett's men Szépen were running mellelőttem. around like a bunch of chickens with their heads They cut send off. these son of bitches Still, running! one of them reached the water tower. Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there. Someone shoot that bastard! I think I winged him! Ó, baszki kula. Na. Addig öllek, hogy meg nem halt. Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks. De szintet léptem. Mi az, hogy ez mi a szar? Ez a Gunslinger, bazd meg. Legyünk revolverősök. Na, és akkor most elvileg kétkezesek vagyunk. Jó. I'm fine! I'm fine! Show yourself, coward! Then, I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Start aiming, you idiots! Truth be Watch your told, things flank. weren't much better behind the house. Shit. I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. Hát én nem látom, hogy volna elő. De megvan. It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
Na mindegy, szóval bemenjünk a házba. Nem tudok fölvenni még egy pisztolyt. Mondjuk lőszert azt tudok fölvenni, szarásig. And like that, I was inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave. Deader than a rat in a trap. And upstairs, I found Billy and Charlie Baldry. Huh? You like that? Billy a kölyök. Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window." Wait, so you were friends with Billy the Kid? Hoppá, egy Winchester sort kapunk. of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. I think I got one. Where the hell Garrett get? That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy. "Get to the other side." Ajaj. Újra sokan vannak. Még valaki? És még mindig vannak, azt nem hiszem el. I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. Nagyszerű. Bekaptam egy fasz a fejlődést. It means that it was time to cut and run. "They got a Gatling," Billy shouted. "Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention." Jaj, megyek a lovakhoz. He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it? But I went anyway. Dumbass that I was back then. Az már gépútyúval lő. Na gyerünk. Many would have fled him. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What are you saying, old man? Jack is just joshing with you. Yeah, he better be. Mr. Greaves, please continue. Please, call me Silas, ma'am. Now, where was I? You were heading for the barn. Making my way past the passel of fallen foes. Wow! Megvan a két pisztoly. Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. Finally, I had the stables within my reach. Jó, közben szintet is léptünk amúgy. Legyen több lőszerű. Én azt mondom.
that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. You challenged him to a showdown. You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. Itt párbaj lesz. Igen, fókuszban tartom. Mi van? Remélem ez nem valami nagyon elbaszott dolog. Nincs akartam. Meg. And that you killed him in a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables. Istenem. And stepped inside, and bam! Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. And go on. How did it end? And, boy, that was just the beginning. Hatalmat ennek felett kinyírtam. Na, toljuk tovább. So what happened? Did Garrett arrest you? Yeah, after I came to, the bastard had clocked me with his Colt. And the kid surrendered? When he realized there was no getting out of there alive. So they locked you up in Lincoln? Indeed they did. Sentenced me to hang right along with the kid. Most azt gondolom, ilyen prológus volt. Vagy tudjátok. Úgy voltam vele, csak megnézzük meg ezt a játékot, ha megvettem a Humble Bundle pakba. It's important to know that I was only riding with Billy so I could find the bastard I was after. Most börtönben vagyunk. He was with John Kinney's gang, and they were sworn enemies of Billy's regulators. Why were you after him? I owed that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. Remélem jó lehet hallani, látni. All I got for myself was a goddamn death sentence. Luckily, it was right around then that I heard Billy make his move. He shot Jim Bell and a few other guards as he made his getaway. Later, they wrote that some lady friend planted a pistol for him in the privy. What the papers didn't say is that Billy helped me escape, too. Haha, és itt a kulcs. My first order of business was finding a firearm.
Olala, mi ez? Találtam még egy titkot. Luckily, I located Deputy Bob Ollinger's mean-ass shotgun. Ez kurva jó. A hangulat az megvan. Ja. I saw Billy through the window, and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. So I did. Anybody see Billy? Big shot Jim Bell! Hell yeah. That scatter gun was like a double Hell barrel yeah. És neked nincs fegyvered sem. It could blow a man clear off his Hogy ne feet. lenne? You hardly had to aim the damn thing. The kids escaped, raised a huge ruckus. Na menjünk fel. Az mi ott? Ott csak kályha volt. Get out here! Szép. Gyerünk, nézzük a shotgun. Guards were everywhere looking for him. Can't let the kid get away! Anybody see him? Azt így lehet, hogy nem messziről kellene lövöldözni. I had to jump from roof to roof like a damn alley cat. I followed the planks where I could, but some of that wood was slippery as hell. The whole town was up in it. Suddenly, I was a fugitive. Há, ez nem ide való. Kid escaped. Gary's gonna kick off! Can't have gotten far! Aj. Nyugi. Merre kell menni? Hol a csillag? Arra. Jó. You bastard! Billy broke out of jail! Gyerünk, mász már. Az a baj, hogy nincs sok lőszerem. Legalábbis a pisztoly, az amikor sörét lesz. Bastard you were after. What did he do? He did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever going to find him, Hangos I would hangomhoz need to get képest? my ever-loving ass out of there. Na, várjátok. Pedig már kajat levettem mindent. Na, hogy most így. Így remélem már jobb lesz. I tried to be stealthy and sneak my way past. This town doesn't have a moment's peace. Ez az lőszerek, végre már. Na, menjünk dupla pisztolya, ha már ennyi folyónk van. But hell if they weren't all waiting for me. Apparently some of them thought I was Billy. You hooligans can go to hell. I'm into you! Nem agyatlanul megyünk. See, me and the kid shared a certain similarity in build and color. I was just glad I had Deputy Bob's mean-ass shotgun. Azt szépen kiszedtem onnan. Ügyes vagyok. Ez mi ez? Ó, parasztból, de belőlük szarni. So much lead was whizzing by my head, it was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. Ja, nem kellett volna annyit lőni, elég egy lövés, ennyire profi vagyok.
Még nem volt ma annyira, mindegy. Ezt egyébként lehet hallani? Ja jó, oké, látom érted, hogy jobb. Meghóltam. Na. Hú az, aki megölt. Gyönyörű. Olyan vagyok, mint egy sebész. Operálok. Most egyébként egy ilyen sztorit játszunk, már úgy értem, hogy nyilván sztorit játszunk, csak hogy végigpofázni fog, vagy... Hát ez nagyon nagy dolog ez a fókusz. Annyira nem tetszett. Ja, amúgy nem rossz ez a mesélés, ez elég új. Nem találkoztam még más játékban ilyennel. Kelj át a városon. Egyébként én speciál megvettem a teljes Humble Bundle pakkot. $15 kaptam. Mennyi is volt? Az talán 9 játékot, de hát ugye később még majd jön. Itt már mennyi. Jön még hozzá egy játék állítólag. Hát ő szerintem le kell esni. But where was the kid while you were busy getting shot at? Gone. And that's when it occurred to me why Billy set me free. So I could be a hapless decoy and attention while he snuck out of town. Tározunk, mindenhonnan lőnek. Szóval, ja, úgyhogy megért ez a játék, és ha most kiszámoljátok, most az 4000, mit tudom, anyádat. Kicsit közel jött a... A rohadt mesterlövészet. Szavasz meg. Ez szívás, hogy oda beraksz, bazd meg. Hát ne rakják ki oda a város, mi a faszom tér közepére. Érted? Igen? Az jó nehezen halt meg. Kocsom. Van még ilyen? Na, ezt kap ki, öcsém. Figyelj, nézd! Ne! Patkány. Fénylövés a távolból. Na, hogy megkapjátok, ugye nyilván, ha megnézitek meg a pakkot, gondolom, nem tudom, hogy nézzétek-e. Minden esetre benne van ugye az Assassin's Creed Rouge, vagy Rogue. Én mindig Rouge-nak ejtem. Na mindegy, szóval az van benne Assassin's Creed Chronicles China még hozzá. És egy The Crew-t, egy Far Cry 3. De nem is tudom még mit. Jaj, Rayman Origins talán. Már nem vagyok benne biztos 100%, de igen, az is van benne. Na, van még valaki? Olyan messzire lőnek, hogy az van embertelen. Kicsit olyan, mint az
a régi Operation Flashpointban volt, hogy 3 kilométerről kilőttek. Az bizony eltaláltam attól függetlenül. Na szóval tegnap ugye kipróbáltam az Unreal-vel. És egy kurva jó kis játék lett belőle. Nagyon ötletes. Nem idegesítően nehéz platformjáték, gondolkodtató elemekkel. Igen, beszedtem a Splinter Cell-t is. Kill them all. Szerintem ez egy kurva jó pakk, úgyhogy simán megéri megvenni. Tehát volt a srác a csoportban, a nyádat már dögölj meg, aki... Hát itt konkrétan nem is egy srác, voltak többen is, de igazából amiatt is írtuk ki aztán azt a posztot, melynek beszéltük a fiúkkal, hogy ez elég elszomorító, sokan nem tudják, hogy például mondjuk a... Pusztulj már! Hogy például mondjuk a Steamen kívül, vagy egyéb más oldalakon kívül, hát ilyen pénzlehúzós szarokon kívül, vannak más oldalak is, mint a G2A, a Kingwin, vagy még sorolhatnám. Mondjuk én néha szoktam vásárolni, így a ruszki oldalról is, bár ez így nem mondom azt, hogy nem rizikós, csak okosnak kell lenni, szépen odafigyelni. Csak olyan dolgokat kell megvenni, amíg... Nem, fazd meg, megijesztettél. Ami nyilván nem régiózáras. Mert hát ami konkrétan ez is megvan, még sincs est. I found what I was looking for. The stables on the edge of town. Van egy brazil oldal és a Nuben. Hát most onnan nem olyan könnyű vásárol, nem mindig engedi. Persze vigyázni kell, de figyeljetek, én most két játékot is vásároltam. Az egyik a... Na, mindjárt bekusol, hogyha... A párba lesz. Szóval az egyik a Wolfenstein, The New Order volt, a másik meg a Skyrim így kompletten. Kettő került ilyen 1500 forintomba. Na nézzük. És akkor... Amikor hallod a szíveréset, esik, mint tudod előrántani a fegyvered, de testelen cseleket kellene szegben és nem megfelelően szepontozva. Hát de én nem akarom előrántani. És meg is hallok így. Ájjaj, ezt még gyakorolnom kell, srácok. Mondjuk azt nem tudom, miért erőltették a játékba ezt a párbajt, mert nekem annyira nem jön be, őszintén megmondom. Még eddig annyira a játéktól sem vagyok úgy elszállva. Az egergőgőt kell betartóan nyomni, és úgy követni ezt a buzit. Lehet, hogy hamarosan játékváltás lesz. De ezt még azért megölöm.
Na végre már. Fair fight. Everybody saw I had no damn choice. Well, Yeah, sikerült. Lincoln got a mite depopulated that day. Pat Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was all for naught anyway. Közben egyébként még szintet is léptem. So where'd you go after Lincoln? Hát Cobb-ban biztos más élmény lehet, minden más. Until I realized nobody was looking for me. I ended up taking a job at the Rurales. The Mexican Rurales? Na, haladjunk már. Na nézzük, mi lesz most. Nem tudom, én nagyon régen játszottam így a Splinter Cell-ekkel, tehát... Roscoe Bob Bryant was his name. Oh. But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for Old Man Clown. I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there! I did my best to help those poor passengers. You can't hide forever! Shoot that rogue son of a bitch! Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing. None. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often did. Pedig nyomtam azt a kurva billentyűt, bazd meg. Szóval én annak idején még a legelső Splinter Cell-ekkel játszottam, tehát... Na. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had. Megjöttek az indiánok. The Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them. Hold on. Were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys? Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style. I was in a pitch, but I was holding my own against an overwhelming enemy force. Kajat szívat. Dögölj már meg. Na, a kérdés az, aki most néz engem, kemény 4 ember körülbelül. Jól tudom, most szombat van, csak ilyen random live. Anyátokat. Hát nem igaz, hogy nem akarnak megdögleni. See, at the time, I was still pretty green and often blunder into regrettable situations. Szóval, hogy mivel játszok most ezután? I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks. Amit úgy szívesen látnátok. I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. Hát egy fegyverrel, de most választom, hogy van To get to kettő is. Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first. Van itt 2 pisztoly. Yeah! Na. Unfortunately, I was running out of ammo. Another perfect Elfogyott, example of my kezdtem relative kifogyni a lőszerből. inexperience as a hunter of men.
Milyen játék van felhozatalva? Sok. GTA 5, Assassin's Creed-ek, nem tudom, van bőven. Mondjuk azokat is feltelepítettem elvileg, nem mindet. Amelyek benne voltak ebben a Humble Bundle csomagban. Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament. Pláne úgy, hogy nincsen lőszerem. Menekülök. As if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die. I just kept running like there was no tomorrow. Because there wouldn't be if Clanton and his men caught up with me. As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? Going up against a gang like this. Jaj, fejlődjünk már egyet. Toljuk a revolvert, az egyik legjobb fegyver. Tározunk futás közben, na ez egy jó dolog. I just kept running, not knowing where the hell I was going. Fú, de nagyon tudok futni a vízbe. Like manna from heaven, I found the desiccated remains of what looked like an Apache warrior. The old weapon next to him supplied me with some much needed ammunition. Yeah. That Masterson once told me it was more important to be lucky than good. And hey, no. Arra nem megyünk. Jó, közben lőszereket is tudunk felszerelni. And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. 4-esre dobom, hogy válasszunk ki a dinamitot. Even the odds and bolstered my confidence. It was time to turn the tables. Time for the prey to become the predator. Time for the hunter to become the hunter. Time. All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them. That's right, Jack. I was done running. The old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat. Na most jó, mert most se tudok tárazni futás közben, ugye eddig azért az... Fejlődésre megyek. I yelled out at the top of my lungs, Clanton, I'm coming for you! A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest. Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him till kingdom come. But I knew I could not let that deter me. Not if I was to find and kill Ringo. És hol az öreg? I needed to get that old man off that gun. Aha, megvan. Mindjárt majd táraz, most futás van. Anyádat. Gyerünk gyorsan. Mindjárt fönt vagyok. Ez most mi volt ez? Most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me. Ja, hogy dobálja a dinamitokat is. Az lesz, dinamit. De ők is dobálják. Kis pöcsök.
Mindjárt tározol, barátom, te úgyis. Ezt bekaptam. Ezt nem hiszem el. Lehet, hogy meg kellett volna várni. Ki se tudok már innen mozdulni. Hát bazd meg. Hogy lehet ilyen rossz szar helyen elmenteni bazd meg a játékot. Most már fölkur idegből. Még 50-szer meghol. Na most jó lesz. Van még dinamitom? Nincs. Elfogytam. Egy, két, most. Na, mondjam, hogy nyomok egy fókusz. Köcsög. Már nem sok kell neki. Apparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps, and that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the O.J.E corral. Na, szerintem most ezt a játékot itt abba hagyjuk. Ennyi elég volt belőle. Aztán még szerintem lehet, hogy jövök vissza valami mással, jó? Menjetek el, pisik, aki, cigi, sör, ebéd, stb. És akkor nem sokára jövök és folytatjuk. Addig innen kilépek. De nem folytatást akartam. Mindegy. Mindjárt vége van. Nem rossz egyébként a játék, bár mondjuk azt hozzá kell tenni, nekem így a szívemhez nem álltok soha közel még a western filmek sem. Jó. Kilépünk. Na, úgyhogy majd jövök vissza egy 5-10 percen belül.
Na, elvileg megy is a játék. Csak a kérdés az, hogy mennyire fog megint bezavarni. A felbontás. Szerintem, hogy ezt megelőzzem a bajt. Ezért inkább leveszem. Faszom. Engem ezért rohadtul zavar. Ide kerültek. Így. Na. Nézzünk meg egy történetet, nem tudom mennyire hangos. Nem tudom, legyen Eveline. Connect with the past. Relive history. Using Abstergo's incredible research into genetic Majd memory, mindjárt lejjebb veszem, jó? Animus gives you the chance to hangot. game within the past. The product you have purchased allows you to access the memories of Aveline de Grandpré, an 18th century assassin caught between two worlds, fighting to find her true purpose. Make history yours. History is our playground. Animus. Na, gyorsan csak lejjebb veszem a hangot akkor. Na, így jó lesz? Remélem jó. Szóval imádom az Assassin's Creed-eket. Ugye ez a játék jelent meg talán PS Vitára? Nem akarok hülyeséget mondani. És utána később is kiadták PC-re. Mivel rájött a Ubisoft is, hogy a PS Vita éppen az a platform, ahol lehet majd így... Az jóságba küldte a csirkét. Perfect for plantation work, monsieur. Look at this one. Hard-working, strong, healthy too. I told you to keep your place, Congo. As I was saying, monsieur, this one is strong as an ox. It's in good health, and all, not counting the missing toes. Mama? Hát... most mi lesz? Most menni kell az anyánk után, fogadjuk. Kerüld el az őröket a hátsó udvaron keresztül. Jó. Gyors séta a space-el. Elvel mit csinál? Elvel lapulunk a falhoz. Futás.
Itt van valami láda. De az hol van? Pontosan. Miért ilyen homályos egyébként, vagy csak nekem tűnik úgy? Hogy ez, ja, mert még lehet, hogy ez csak egy ilyen olyan emlékfoszlány. Jó, itt hagyottam utána. És nem az anyja lesz. Tudtam! You there! Bantling pest! I'll have you arrested! És elvisznek rasszolgának, vagy visznek, amit beszélek majd egy szemes ütemébe. Elviszik. Azaz. Imádom az Assassin's Creed-nek a harcrendszerét, az annyira jó ki van találva szerintem. Hát mit szeretnél, zombi? És tényleg bazd. Honnan ez valami? Aveline? Ma chérie, you were shouting again. Was it the nightmare? Hát egy picit. Only a dream. I'm sorry to have woken you. Shh, ma chérie, shh. Never. Ma chérie. A mother worries, even a stepmother. Thank you, Madeleine. Maman, do you worry too? Did you forget me? Or are you gone? In any case, the night has better uses than sleep. Nem akadozik egy picikét a stream, azt nem tudom, hogy miért. Aha. Föl is vett egyből a gúnyát. Na. Sokat nem teketóriáztak. Egyre beledomnak minket, úgy látom a sűrűjébe. Na, a női Assassinnal még nem játszottam. De menjünk a galambházhoz, ott van egy láda. Ott szembe. Azt nézzük annak, hogy mi van benne. Szerintem. Gyerünk, másszál, baby. Kicsi már elfelejtettem egyébként így a... És köszönöm, nekem tűnik. Nézem itt a streamet, de közben mint a akadozna. Na, mindjárt megnézzük, hogy mit tehetünk ez ellen. Most hagyj lejjebb veszem a felbontást. Így. És megnézzük, hogy mi történik. Vagy visszarakom Full HD-ra. De ott van valami. És itt egy ládika.
Na. Még arra is van egy látika. Nézzük meg azt is. Szóval ugye a játékokban is ez így baromi jól meg lehet csinálni az összes Assassin's Creed-be is. Bármennyire is van most ez a rókabőr effektusok, ugye folyamatosan készíti a Ubisoft. Már lassan nem évente, hanem fél évente az újabb és újabb Assassinokat. Azaz. Gyerünk. Itt is vagyunk. Na, mi lesz? Pénz. És itt baromi jól meg van csinálva az egész, hogy igazából hogy automatikusan félig meddig, tehát ilyen félautomata módon mászunk a karakterrel, de még sincs az az érzésünk így, hogy így a játék nagyon le lenne butítva. Ó, baszki. Nem ezt akartam igazából. Egy év kihagyás. Most állítólag jön valami, most vagy mobilra, vagy konzolra, már nem tudom pontosan, egy Assassin's Creed. Na, eljöttünk a galambházhoz. We have uncovered news of a plantation from which slaves are vanishing. The owners reported their escape, but our network can find no trace of them. If you don your slave guise, perhaps you can investigate this mystery from within. A dressing chamber has been prepared for you in a strategic location. From the top of the cathedral, you will see it. Na, érjük el a harangtorony kilátópontját. Szerintem az egyik legjobban sikerült Assassin's Creed az a Black Flag. Az zseniális. Ezt éppen hogy csak elkaptam. Mondjuk egyébként nem volt kutya már a harmadik rész sem. Ami utána jött, azok már mind rókabőrök. Tehát hogy nincs annyi újítás benne, hogy véleményem szerint, hogy teljes játékként eladhassák. Ezek mind egy ilyen modifikációk. És mi lesz az Empire? Miről fog szólni amúgy? Na, itt is vagyok a harangtoronyban. Majd szeretném később kipróbálni mondjuk arról lehet, hogy csak videót csinálok. Hopp, ma itt is vagyok. Az Assassin's Creed Chronicles China. Ugye most jelent meg az India. Na most kezdjük. Olyan fura a zenéje, nem? Csak engem idegesít, miért ilyen szar? Egyébként az érdekes lesz. Oh. Legyen így. 2-es. Lekapcsolatom ezt a szarzenét, engem idegesít ilyen sejtelmes, ilyen fos. Ez így jó. Szinkronizáljunk. És hogy tudok váltani a rabszolga személyiségre?
fent. Tényleg, hogy tudok váltani? És megnyomtam a tabot. Ott fönn megjelentek. Ez izé. Igen. Nem, az sem az. Itt a fegyverek vannak. Semmi vagyok. Ököl. Jó. Az, ahogy pont ott van a kamerakép, ezt lófasz nem láttam, mit jött ki. Lent át kell öltözni? Oké, hallgatok rád. Nem arra ugrani akartam, bazzeg. E-betűt nyomtam. Így. Ott a pötét izé legyengültem. Szóval itt kell átütözni. Igen, azt láttam, a következő az Oroszország. Gondolom ott a nagyvörös októberi forradalomba fog játszódni. Aha. Úri hölgy. Úgyhogy ő itt át tud öltözni. Most akkor a rabszolgának kell lenni. Hát az jó. A delivery will arrive at the plantation. A perfect cover. Hide in a wagon and follow the cart to discover the location without being seen. Menjünk a városi kapuhoz. Gondolom úgy kellene, hogy ne bukjak le. És mi van, hogyha mondjuk én itt hátul sunnyogok végig? Sőt, fönt a tetőn. Ja, gyerünk be. Na szóval, hogy tegnap ugye a csoportban is nem is tudom, hogy srác kérdezte, hogy mennyire megbízható a O.J.E oldal, ugye vásárlás szempontjából. Hát az egyik legmegbízhatóbb szerintem. Nekem még soha nem volt belőle problémám. És hogy így írtam, hogy ő még soha nem vásárolt Steamen kívül máshol. Hát kérem szépen, ami most van ugye a... mit tudom, milyen leértékelés, most mi a pontos megnevezése. Most nem is doesn't matter konkrétan most. Szépen szepült. Csak szabad ez a rohadék stream, nem tudom mitől egyébként, mert maga a játék az nem. Na szóval, hogy most sem még vannak ugye a nagy leértékelések, így idézőjelben, ezek nevetségesek. Tehát olyan pénzeket elkérnek a játékoktól, hogy csak így néha pislogok. Látom, amíg megjelennek új játékok. Én azért vagyok kiakadva egyébként ilyen téren a Steamre. Az mi az? Hát valami szögel. Mert amikor annak idején megcsinálta Gabe Newell a streamet, vagy a Steamet, ugye ők azért csinálták, amikor kiadták a Half-Life 2-t, akkor hát ki akarták adatni, nem is tudom, akkor talán a Vivendivel voltak leszerződtetve, vagy a Take-Two-val, fingom nincsen, és összerúgták a port, mert ugye nagy lóvét akartak lerántani a kiadó róluk, mint fejlesztőktől, tehát a Valve-ról. És ők ezért megcsinálták a Steamet, hogy ezáltal is segítsék a fejlesztőket, meg nyilván ez kurva jó. Nem lehet leugrani. Mindig szokott lenni pedig egy izé.
meg hogy ezáltal olcsóbbak legyenek a játékok, mert nyilván nincs dobozolási, előállítási költsége, mert minden digitális, csak fogja az egyszerű user és letölti. Hát most ezzel szemben pedig mi van? Tehát megjelenik egy új játék, és röhögve 60 euró a Steam-en. Vicc. És mondjuk ami nekem nem tetszik, hogy kijön egy új játék, és abból nem is tudom, a játékoknak a többség, tehát 10-ből mondjuk 7 játék esetében az a játék nincs kész. Tehát jobb esetben is azt lehet rájuk mondani, hogy béta. De a legtöbb van, hogy alfa. Például a legemlékezetesebb számomra, amit én megvettem elővételben, már mondjuk az a ROM 2 volt, a Total War, és hát az katasztrófa, tehát 15 vagy 16 patchet kellett megélnünk ahhoz, hogy az élvezhető legyen. Tehát ne legyen bugos. Az holdújéban. Medvére vadászunk majd most, vagy mi? Ja, elbambultam, bocsi, a streamet néztem, el fogom baszni, elbasszuk. Ja. De chatet néztem, basszus. Azt ne, tehát egyszerűen fingom nincs olyan az, hogy miért akadozik a stream. Hát jó, erre is rá kell jönni, mert most mondom új gép van, új vas, úgyhogy azt is be kell szépen állítgatni. Na, meg vagyunk. Benne vagyunk a kocsiba. Na, egész szép egyébként a játék. Ráadásul akadozik is a stream. Na, várjatok. Állítunk rajta valamit. Hát most annyira azért nem azt szeretném már így. Nézzük meg, mi van izé HD. Jó? Kíváncsiságból. Így is, hogy is szaggat, akkor meg most teljesen mindegy. Na, ezt megvárom. Ez így nem lesz, sok lesz. Ez too much. Na. Na most HD-ban vagyunk. Mindjárt megnézzük szépen. Hát ennyi. Just Cause 3 az 15 000-ről 8 000-re. Na, milyen a stream? Szerintem egy szebb is lett. Nem látom azt, hogy... Én nézem egyébként most egy iPad-en is. Itt. Ott van, szépen. És én úgy látom, hogy viszonylag jól fut. Na. Menjünk a katonákhoz. Ja, de be tudunk menni elvileg. Ja, simán beengedtek. Király. Azért mindjárt szebb a szememnek is ez a játék, így HD-ben, Full HD-ban.
Egész jó. Folyamatos. Jó van. Jó, beszéljünk a rossz szolgákkal majd. Who are you? How did you get past the guards? We have plenty of trouble here already. Don't need no more. I'm Aveline, a friend. Slaves have been reported escaped, but none has yet reached any safe house. My contacts fear the worst. If you're a spy, Aveline, you won't find no cause for persecution here. My brothers have vanished, then my aunt. Today my youngest sister, Therese. They ain't escaped, as you say. They're taken. Besides, Therese would never survive on her own. I'll find her. If any have trodden through these fields, they must have left tracks. Na, hol van itt az ültetvény kúriája? Úgy kéne menni nyilvánvalóan. Hát ez rohadt szép ez a játék. Ja. Oda kell felmenni szerintem. Na gyerünk. Érdekes egyébként, mert így nem is tudom, a legtöbb Assassinnál azért így vizsgáld át a pajtát. Valami sztorit azért, jó, itt is van sztori, nem azt mondom, csak ilyen elősztorit azért csak elmondhattak volna, hogy mi, hogy merre, és ki vagyok, mi vagyok. Semmit nem tudok erről a karakterről sajnos. Stop and be punished. Hoppá. Ezt elbasztuk. Lecsaptam őket, mint vakapoharat. Na. Szóval. Valahogy be kéne ütni a pajtába. De nem így. Felett a tőle. Aha, ott átugrunk szépen. Így. Ez az. Na, mindjárt jobb lesz majd. És itt elvileg nincsenek már őrök. Nincs. Don't be afraid, Therese. I'm a friend. Who did this? Your master? No. This son. Oh, please help. Be Ja, strong. megerőszakolták? I'll get you to safety. You'll pay for this. Guards, hurry! We've got rats in the barn. Kicsit olyan gagyinak tűnik a
Az kinyitjuk őket. Picit gagyinak tűnik a szinkron. His terror is over, Therese. Therese. We must hurry. Kísérjük ezt a nyomit biztonságba. Ezeket ki lehet fosztani? Ki hát? Jó, ide jó. Nem van. Na. Egyébként múltkor írtam a csoportban egy ilyen összesítést az általam kedvelt oldalakról lehet olcsón vásárolni. After the nightmare, I went to take air. Dear stepmother, I'm grown now. You needn't worry for my safety. You underestimate the dangers of the world. If not your safety, then to your reputation. Why must you be so headstrong? I wish you would... In truth, Madeleine, I'm in need of your assistance. I'm afraid it's urgent. What now? While walking, I was startled by cries of distress. Following them, I discovered a woman, a slave, badly wounded. Where is she? I will send help. She awaits in a wagon outside in the street. Evelyn! Don't be cross. I knew you'd know the thing to do. I couldn't risk leaving her to perish, or worse. Or worse! You have already sentenced her to persecution by your very impulsiveness. Very well. I will not turn my back now, not that you have left me much choice. I will see that she is treated in utmost discretion. Thank you, Madeleine. In the meantime, hurry to town and fetch her new traveling clothes. Go quickly. We have no time to lose. Szóval ki ez a csaj? A mi kis főszereplőnk. Szép ez a játék. Fel van HD-sítve. Semmi sincs meg a plakátod. Én megsemmisítem. Ez az. Aha, lényegében egy több személyiség van. Tehát van az Assassins, van a rabszolga, meg az úri hölgy. Ez jól néz ki. Vásároljunk utazó ruhát. Az American Truck Simulator az körülbelül 15 euró lehet most. Igen, meg akarjuk. Ja, most nézem, hogy követ engem az a rabszolga. De durva. Mondjuk egy csöppet idegesítő, hogy nem látom a karakteremet. Hát ez körülbelül annyi egyébként a Steam-en is. Mi az a szivacska ott a feje fölött? Nem izé, hogy itt rám izgul. Kicsit haladjunk már. Gyere. És kalapba zabálsz? Ez kemény.
Oh, Papa. I'll take my rest when this life is exhausted. You will hasten that end at this rate. I do fear you are more like your father than his feet for a lady. A chip of the same block. In passing, Monsieur Blanc requests your assistance at the warehouse. I dare say he has work to offer. Is that all he has to offer? I should think for all his attention, he would request your hand. All the same, it's the work that interests me. Philip. Oh, dear me. By the turn of this conversation, it would appear I have lingered too long at this table. If you'll excuse me. Au revoir. Good day, Papa. There, he is gone. I can tell you now, Aveline. I have taken care of everything. Your friend will be safe. If you have any more womanly problems, do not hesitate to see me. Nőies problémád lenne. Csak ugye, meg elloptam egy rabszolgát. Ja. Viszont... Ja. Nagyszerű. Na, viszont itt most én abba hagyom, mert éhes lett a pici poci, úgyhogy megetettem. Nem, de örülök, hogy itt voltatok. Tudom, hogy ez egy ilyen korai időpontban volt ez a stream, de most ez így alakult, volt időm is. Sajnos mostában nem mindig van, sőt, nagyon ritkán. Úgyhogy gondoltam, csinálunk egy ilyen random streamet. Meg hát tesztelem egyelőre még a masinát is, hogy hogyan lehet vele csinálni, mit tud. Még ezt is ki kell szépen így tapasztalni. Na, csak köszönöm szépen a figyelmeteket, én Walter voltam. Magyártat legközelebb is, mert még majd jönnek videók a csatornára. Na. Sziasztok!